Egy idén egyszer már meglátogatott versenypályára, a Szlovákia ringre tért vissza az RCM kupa augusztus végén. Most azonban nem a hőség jelentette a pilóták számára a legnagyobb kihívást, hanem az, hogy az évad második felére igencsak összerázódott a mezőny. Az élmenők már nem csak egymással, de az erős középtáborral is folyamatos csatákat voltak kénytelenek vívni a versenyek során. Az időmérő edzésen a fiatal holland Mika Morin végzett az élen, pár tizeddel maga mögé utasítva Nagy Dánielt és a szintén holland Nils Langefeldet. Ahogy az a Szlovákia ringen lenni szokott, ez még jóformán semmit sem döntött el. A mezőny első fele folyamatos helycserékkel és nagy harcokkal küzdötte végig az ezúttal péntekre eső első futamot. Hatalmas csattanást hallottam, ezt követően óriási füst és különböző egyéb égés melléktermékek jelentek meg a fülkében bent. Egy célom volt minél előbb elhagyni az autót. Elsősorban azért vagyok itt, hogy segítsen Mikát, és hogy az időmérő edzésen szélárnyékozással tudjam neki biztosítani a jó eredményt. Ez nagyon fontos, minden csapat összedolgozik, Mikának is szüksége van a segítségemre. Nem sok versenyem volt ugyan, de ez volt magasan az egyik legjobb. Voltam második, szóval bezárólag a hetedikig mindenhol. A végén sikerült jönnünk a Gergővel, őt sajnos kiforgatták. Nagy Norbert az előző Szlovákia ringi hétvégéhez hasonlóan a harmadik helyen hozta be az autóját, előtte csapattársa Tasi Attila végzett. Minimális előnyt kiautózva Nagy Dániel megnyerte az első futamot, és az így bezsebelt 25 ponttal teljesítette régóta áhított célját, átvette a bajnokságban a vezető pozíciót. Mika Morin a rookie kategória legjobbja, serlegre tudta váltani az időmérőn megszerzett pólt, a hölgyek között pedig György Anett lett az első. Hatan voltunk végig meccsbe az első helyért, de úgy, hogy minden egyes kanyarban másnak volt úgymond nagyobb lehetősége az első helyre. Nagyon elégedett vagyok most a mostani verseny teljesítményemmel. A rajtot egészről elkaptam, ott meg tudtam előzni a Nilst és a Kismikát. Onnantól meg az volt a fejemben, hogy felkerültem a második helyről, Danival menjünk el egy picit, ami össze is jött, csak aztán följöttek ránk a Nilszék. A szerencsén is, a tudáson is mindenem múlt egy picit, de hát voltam a 7. helyen, talán még a második vagy harmadik helyen is voltam, végére még a harmadiknak értem be, úgyhogy még az utolsó kört a 7. helyen kezdtem meg. A magabiztosság az megvan, de itt nagyon sok mindennek kell klappolni egy győzelemhez, főleg a 8. helyről. Én megmondom őszintén, hogy ugyanazt a csatát várom, mint most. A bajnokság túl van a félidőn, ezért némi helyzetértékelésre kértük a versenyzőket és a szervezőket. Az összesített első mellett az egyes kategóriák legjobbját kérdeztük arról, miként tekint vissza az évad első felére. Csuti László pedig promóteri szemszögből nézve értékelte az idei RCM kupát. 2 tizeden belül autózott az első 6 az időmérőn, és 3-5 tizeden belül a versenyen az első 7, ami meg megint úgy gondolom, hogy ennél szorosabb és ennél jobb tanuló sorozat nem kell senkinek. Folyamatosan fejlődünk, de minden hétvégén találunk valamit, ahol még tudunk javulni. A Daninak tavaly egy csonka éve volt, és egy picit olyan érzésem volt, hogy esetleg el fog veszni a teljesítménye. Ő nagyon komoly munkát végzett a télen, mind a tanulmányi eredményeiben, mind a fizikális felkészülésében, mind a mentális felkészülésében, és gyakorlatilag teljesen újra összerakta magát. Folyamatosan a tanulásig a szerep. Tehát például ezen a hétvégén is, ugye ez már talán a 40-valahanyadik hétvégén, most mondtam egy számot, de rengeteg új dolgot tanultam, és folyamatosan azt veszem észre, hogy ahogy telnek az idők, telnek a hetek, hónapok, versenyhétvégék, egyre gördülékenyen megy a pályához való hozzászokás,
a telemetriát egyre jobban tudom kezelni. Mika szintén a szemünk előtt cseperedett fel, azt kell, hogy mondjam, hogy ő sokkal többet ül versenyautóban, mint bárki más. Hollandiában gyakorlatilag minden hétvégén vagy autocross, vagy gokárt, vagy drift, vagy pályaversenyen, teszten vesz részt. Ja, dit is een hele leuke klas. Nagyon jól érzem magam a sorozatban. Jó dolog, hogy itt tényleg minden autó egyforma. Ez persze egyben nehézzé is teszi a versenyeket, de nagyon élvezem az itteni szereplést. Jelen pillanatban vezetem a rookie kategóriát, és összetettben a 3. helyen vagyok. Mindent meg fogok tenni a hátralévő 2 verseny hétvégén, hogy még több pontot szerezzek, a célom pedig, hogy az összetettben az első 3-ban legyek az év végén is. Op één kampioenschap nog wat verder naar voren te komen en de rookie zo te houden. Külön kategóriában értékelik idén a hölgyeket is. Közülük kiemelkedik a már más sorozatokban is tapasztalatokat szerző György Anett, aki saját csapattársával küzd elsősorban. Célom volt a lány kategóriát megnyerni, bár nem tudtam, hogy milyen mezőny lesz és akik indulnak, de 2 éves Lotusos múlt után bíztam benne, hogy azért itt sem leszek annyira elveszett. Én úgy gondolom, hogy a csapatunk így újoncként azért elég erős bemutatkozást csinált, hiszen ugye ott van Dani, aki bajnok esélyes, és minden esélye megvan rá, hogy megnyerje. Én ugye a lány kategóriát, szerintem ennél eredményesebb szezonkezdést nem is kívánhatunk volna. Az idei sorozat sikeressége több tényező együttállásából fakad, de a magas számú mezőny mindenképpen kiemelkedik ezek közül. Nem vagyunk egyébként nehéz helyzetben, az MNAS és a gyorsasági szakág gyakorlatilag teljesen mögöttünk áll, és én úgy gondolom, hogy ezzel a háttérrel és azzal a fajta hozzáállással, amit mi képviselünk ebben a sportban, egy nagyon jó sorozatot tudtunk összehozni közösen. Ha minden így alakul, akkor az év utolsó 2 versenye, Hungaroring és Brno, az brutálisan kemény lesz. Megint úgy, mint tavaly, lehet, hogy az utolsó hétvégén fog eldőlni, hogy ki a bajnok. A most szombatra eső második futam fordított rajtsorrendje leginkább Benyó Máténak és a B3 racinges Bádi Gergőnek kedvezett. A fordulatok és a meglepetések ezúttal sem maradtak el, talán emiatt is tér vissza a sorozat rendre erre a versenypályára. A Mátéval csatázva 5., 6. helyen találtam magam. Nagyon kemény csaták voltak körülöttünk. Az első 3-4 elhúzott, mi maradtunk ott ketten. Aztán a Nagy Norbi kiforgatott az egyenes végén számomra értetlen módon. A Nagy Norbi utolért, és az utolsó 2 körbe csatáztunk egy nagyon jót, megelőzött az utolsó előttibe. Körülbelül egy 10 volt köztünk a célvonalnál, úgyhogy nagyon szoros volt és nagyon élveztem. Végül 6-nak értem be, ebbe az évben ez a legjobb eredményem, remélem lesz jobb is. Folyamatosan blokkolt a kerekem, úszott el a háta, és arra tartalékoztam, hogy majd az utolsó körben megelőzök valakiket, de nem jött össze sajnos. Az előző futamon csak 6. Nils Langefeld most fel tudott állni a pódiumra. Előtte rendkívül szoros küzdelemben Nagy Dániel végzett. Szinte centiméterekben lehetett mérni a különbséget közte és a végül győzedelmeskedő Mika Morin között. Az ifjú holland ezzel még egy kupát vihetett haza a fiatalok legjobbjaként, összességében pedig 3 serleggel távozott Szlovákiából. György Anett idei legjobb helyezésével 6-ként lett első a hölgyek között. Még az utolsó kanyarban is fej-fej mellett voltunk. Tényleg csak egy orrhosszal nyertem, de most nagyon-nagyon örülök ennek a győzelemnek. Nagyon nehéz dolgom volt a Nilsszel és a Mikával, hiszen nagyon szépen játszottak össze, főleg a végén, amikor begyújtották a rakétákat. Nagyon komoly összjátékot folytattak, és hát kicsit magamra maradtam. Mika most egyedül vívta ki a győzelmét, de én is ott voltam az elején, és remek kis csatákba keveredtem bele, többek között Nagy Dániellel. Jó eredmény ez a 3. hely, de a nap hőse most itt ül mellettem, aki teljesen egyedül vitte ezt véghez. Nagyon szépen versenyzett, és büszke vagyok rá. Gratulálunk!
Ezzel véget is ért az RCM Kupa 5. verseny hétvégéje. A sorozat rohamosan közelít az idei évad végéhez, azonban még korán sem dőlt el semmi. Szeptember közepén a Hungaroring következik, ahol 2 nap alatt 3-szor állnak rajthoz a pilóták.